Sziasztok, Patrik vagyok, és bemutatnám, hogy mit vettem a Robi kapához, mint tartozék, nem? Ilyenek. Azt kell tudni, hogy ilyen hegyesek, ezek a körmök, ez a bal, ez meg a... ez a jobb. És azt kell tudni, hogy ez 33 cm-es. Még mesélnék egy pár dolgot, közben ezeket mutogatom. Hogy kiszedtem a borsót végig, mert teljesen kirohadt. Itt nálunk a faluban mindenkinél majdnem ki van rohadva az egész borsó. Amúgy még hírek. Az, hogy Robi kapa olajcserén esik át. Most én kiszívtam belőle az olajat ilyen pumpával, mert ennek nincs ilyen leeresztője. És hát csak úgy lehetett, meg úgy írja a kézikönyv, vagyis hát pontosan úgy írja a kézikönyv, vagy ez a, igen, ez a könyve, hogy le kell szerelni a motort, hogy könnyebb legyen, és kiönteni. Nem biztos, hogy nem volt nekünk ilyen ilyen szívó, vagy hogy hívják, ilyen injekciós tű, és arra ráraktam ilyen műanyag csövet, és azzal kiszívtam belőle az olajat. Hát nem volt annyira sok benne, de már elég fekete volt, nem is tudom az előző tulaja, hogy mikor cserélt benne olajat. De hétfőn vesszük meg, vagy vesszük meg az olajat bele. Gyárilag azt írja, hogy a Hondát meg a Motul mehet bele, mint olaj, és 10W30 jó bele, de mi azt vettük, hogy azt vettük meg, a Motul, pontosan a Motul Garden 4 ütemű 10W30-as motorolajat, 600 deciliteres, valami 1600-700 forint körülbelül. Azt fogom belerakni. Amúgy 5 deciliter kell bele. És hát úgy írta a kézikönyve, hogy 5 decilitert kell bele rakni. Hát majd meglátom. Mert valaki például láttam 5 és felet rakott. De én 5-öt fogok belerakni. Ezt a videót szombaton fogom fölvenni. Vagy szombaton veszem föl, és hétfőn fogjátok látni. De más nem is mondanák ebbe a videóba. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel. Én Patrik voltam. Sziasztok!